Na gyerekek, akkor Petőfinél, hogy is volt a lányok fiú? Egy, kettő, három. Befordultam a konyára, rágyújtottam a gitárra, az asztra eljutottam volna, hogyha már nem éget volna, a pipán javába éget. Nem ismertem én a véget, a tippemben megláttam, hogy oldalán a szépe álljam. Húzett rakott eszem adta, rúgott is a rúd raktam, én beléztem, ő nem nézett, alig, ha meg nem igézett. Égő vidám ki a lúdott, alvó szíve meggyulladott. Mikor esetleg meg jövő után Kedves vendégeink! Adventi program sorozatunk végéhez érve, szeretettel köszöntöm Önöket az Alegerszegi Rendezvény Szervező Kft. Nevében. Advent utolsó hetében a szeretteinkkel töltött napokra hangolódva, örömteli találkozások ígéretével feltöltve vágyunk a csendes és békés estékre. Ehhez a hangolódáshoz kínálunk ebben a kettő napban vidám és meghitt programokat. Ma délután a Csácsbozsóki Évgyűrűk nyugdíjas klub dalköre és estünk sztárvendége Szinetár Dóra produkcióit hallhatjuk. Korábban Fekete Melinda Zsófia érkezett volna még hozzánk, de sajnos betegség miatt az ő fellépése elmarad. Azonban ez a kettő fantasztikus produkció úgy gondolom, hogy mindent überelni és pótolni fog. És akkor engedjék meg, hogy néhány gondolatot szóljak a most fellépő csapatunkról. Köszöntöm a színpadom, a Csácsbozsóki Évgyűrűk nyugdíjas klub dalkörét. A település részen élő nyugdíjasok aktív közösségi munkával támogatják a település rész és a művelődési ház munkáját. A városi vetélkedők és programok aktív résztvevői és sikeres helyezettjei. Ma este csodálatos adventi és karácsonyi válogatással készültek nekünk, úgyhogy fogadják őket nagy szeretettel. Hiszta lelket, hisz dolgok
faluban, szent karácsony éjjel. A ablakokban öncsillag, arany ezüst fényel. A vasúton cseng a kis szál, a kéményekből füstszál. Végre te is megpirenhetsz, a karácsony falottál. Gyújtsál egy értát, ha leszáll a csendeség. Ha elkezd is dolgoztál másokért, a szeretet ünnepe innen csak így lesz szép. Áldását szólja rád hajna tény. Gyújtsál egy érdelt, ha leszáll a csendeség. Mondja egy imád a sok szegény emberét. Szeretet ünnepe innen csak így lesz szép. Béke hurrán, karácsony éjjel ér. Aranyosi Ervin, közel a karácsony. Legyen a lelkedben nyugalom és béke. Csillogjon szemedben mosoly csillagfénye.
Hidd el, lehet szebben, boldogabban élni. Csak bántó perceket kell szebbre cserélni. Engedd hát lelkedbe a feloldó szépet, csodás látványával segít a természet. A csillagos égről milliónyi csillag nevet rád, örülnek, hogy még mindig itt vagy. Öntözd a világot mosolyod vizével, teljen meg ételed a jókedv ízével. Szavad simogasson, szíved melegedjen, hogy minden vendége melegségre lejjen. Zord a külső világ, légy hát belül áldott, szeretett fényével szebbítsd a világot. Adj, amikor adhatsz jó szót, emberséget, jó példát vezesse az emberiséget. Lelked szép nyugalma, hadd terjedjen másra, találj segítőkre, vagy követő társra. Közel a karácsony, akarj többet adni. Tedd próbára magad, merj ember maradni. Bye.
Aranyosi Ervin, adventi negyedik gyertya. Negyedik is lángra lobban, kiviláglik tiszta fénye, ott ragyog a csillagokban, s éled az ember reménye. A szívünkben béke lángja, hitünk ajtót nyit a jóra, aki ránk néz, már is látja, elérkezett hát az óra. S bizony, hol a szeretet él, ott gonosznak helye nincsen, hol a jóság jövőt remél, ott megjelenik az Isten. Eljön a mennyek országa, tudom, itt lesz lenn a földön. Nyíljon ki szívünk virága, aki remél, készülődjön. Megszületett. Mentovics Éva, advent. Álomport hintett a tájra a tél, fenyvesek ágain hűs szél zenél. Hófelhőt bolyhoz fenn, későn, korán, s átsuhan didergő falvak során. Benéz a házakba, mit lát vajon? Gyertyafényt ünnepi szép asztalon. Parázsló kályhákat, s asztal felett számtalan imára kulcsolt kezet. Szemekben sóvárgást, hitet, reményt. Várják a megváltót, hogy indul felénk. S megérint vidám és bus lelkeket, hogy átír majd haragot a szeretet. Suttogj most te is egy csendes imát. Kérd, tisztává válhasson majd a világ. Koldusnak, szegénynek kérj új esélyt. Fázónak meleget, sötétben fényt, hisz parányi remény még él bennetek, betegnek gyógyulást, szebb életet, gyáváknak acélos, bátor szívet, megtévedt lelkeknek igaz hitet. Hisz várjuk a megváltást, az újabb csodát, a szeretet, megértés szép zálogát, mert vágyjuk, hogy béke és boldogság töltse be világunk minden zugát. Oh,
korában egy simul, Szent Karácsony éjjel. Ó, fogyhatatlan, csodálatos ég, ó, kehely ostja, sőt búza kenyér, lenne lásd az édes úr, téged szomjas rád, hatos. Egy angyal hozta a hírt neked, hogy az Úr előtt kedves lett a neved, és így szólt hozzád, én gyermeket fogansz. Ki majd az Úrtól születik, és megváltónak nevezik, és Mária halkan súgtak, Halleluja. Hogy Máriának tiszta volt a lelke. József kérdé, ez hogy lehet, hisz ilyen csak az Úr tehet, és együtt éneklik, ó, halleluja. Halleluja, halleluja. Ragyogott az ég, és ez mutatta az utat feléd, egy apró jászolhoz, hol közénk születtél. Ó, angyal vezette pásztorok, mint térden állva mondjátok a hálászót az Úrnak, hogy halleluja. Halleluja, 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 halleluja. Meghatódva állnak ott a pásztorok s a királyok, a kisdednél, hol a csillag kigyúlt az égen, és ajándékot hozának a megszületett királynak, s mind az angyalokkal zengik, hogy halleluja. Halleluja, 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 halleluja.
Aranyosi Ervin, legyen minden nap karácsony. Legyen minden nap karácsony, minden óra a szereteté. Legyen béke a nagyvilágon, legyen a szíved mindenkié. A mosolyod legyen a hírnök, és bátran nyújts a kezed. Szálljanak el a gondfelhők, fújja világgá szereteted. Legyen végre az egész világunk egy hatalmas nagy család, és öltöztessünk fel, amerre járunk, minden élő fenyőfát. És égjen a házunkban adventi gyertya, és soha se aludjon el. Mert a hitnek, békének és a szeretetünknek örökké érnie kell. A remény lesz benned az útmutató, az iránytű szemed elé. Mert bármerre mész, bárhová indulsz, az utad a szereteté. A boldogság legyen örökös vendég, s az ország egy nagy család. Ha szeretetünkkel boldoggá tennénk, miénk lenne ez a világ. Legyen minden nap karácsony, minden óra a szereteté, legyen béke a nagyvilágon, legyen a szíved mindenkié. Hölgyeim és uraim, van egy jó hírem. A következő két dallal elköszönünk Önöktől, szeretnénk megköszönni megtisztelő figyelmüket. Igyekeztünk mindent megtenni azért, hogy jól érezzék magukat. John Lennon csodálatos dallamával, a boldog karácsonnyal kívánunk nagyon boldog karácsonyt Önöknek, és az óhajunkat a Neoton Familia dalával, ahol azt kérjük Önöktől, mindenkitől, hogy ne csak három napig tartson ez a karácsony. A szeretet, a megértés, a másik tisztelete, az legyen örökös. Köszönjük a figyelmüket. A hetes kérdés.